megújuló energiaforrások közül az egyik legelterjedtebb a vízenergia. Használható mechanikai energiaként, vagy mechanikai energiából átalakított elektromos energiaként. Ezt az átalakítást végzik a vízerőművek. Vízerőmű vázlata. A. Víztározó, B. Gépház, C. Vízturbina, D. Generátor, E. Vízbevezetés, F. Friss vízcsatorna, G. Villamos távvezeték, H. Folyó. Vízerőművek a malomtól erednek. A hátránya. Első pont. Rengeteg nyersanyag kell a felépítéshez. Második pont. Messze van az áram felhasználási helyétől. Harmadik pont. Negatív természeti ökológiai hatások. Előnyei. Megújuló energiaforrás. Tiszta energia. Alacsony üzemeltetési költség. A vízerőművek fajtái: folyóvizes erőmű, tározós erőmű, apályerőmű. Mindegyikben az a közös, hogy a vízfolyások, tengerek víztömegének mechanikai energiáját alakítják elektromos árammá.